Manuela Bak, a GS-es Suzi, 2001-es Honda CBR XX, apja lája! Kicsit tudta az öreg. Nem baj, Manuela szépen megnyerte addig. Jönnek a kőkemény, turbódízel Fiat Punto, csak az F9 JTD. Na nézzük meg ezt a gyorsabb, mint profi versenyző. Mind a kettőben jó kis hahóti, monkey chip tuning. Tehát mind a két Fiat Punto. 1.9-es turbodízel, monkey chip tuninggal. Nézzük melyik lesz a gyorsabb. A fehér vagy az ezüst. És egészen 12 óráig az vegyes autós motoros kvalifikáció időmérő edzés. A hangár mellett itt van a Meyer Motors teljesítményméréssel. A fehér. Ex-pödög, amiféle fehér Punto gyorsabb 12-2-vel. Komoly. Ezt a verdet is levérezhetném ott a fékpolon.